Na, sziasztok! Itt most azt fogom megmutatni, hogy hogyan töltsétek le ezt a programot, ezt a Bandicam programot, amivel most én is itten foglalkozom. Először is menjetek bele a thepiratebay.se-be. Itt pedig mindenféle föl van sorolva, ugye nekem magyar. De menjetek a programok listájába. Itt írjátok be, hogy Bandicam, de nekem ugye már kihoztam, mert én már letöltöttem. Ugye azzal is tudom fölvenni. És rámentek a seedre, az azt jelenti, hogy azt szerint fogja berendezni, hogy milyen jó minőségű, tehát milyen jó. Na. Igen. És ez ugye 537 seedes. Rámentek, hogy full keygen. És azt mondja, erre rámentek, hogy get this torrent. Ki fog hozni, ehhez kell ugye az utorrent is, de az majd csak másik alkalommal fogok bemutatni, hogy hogyan használjátok. És akkor innentől jó lesz. Hát akkor ennyi lenne az első videóm. Remélem tetszeni fog. Hát sok sikert a letöltéshez, azt mondom.